Jó, igen. Jönnek, igen. Élt egyszer egy várban egy király, ő és a királyleány. Messze szép hercegnő hírében állt, híre így messzire szállt. Jöttek a férők egymás után, vízben olvant helyet fegyverek, zengik a fémek alát, címekkel, rombokkal vízesek, álmára vált volán. Nézi a lánynő másra vár, és jönnek a kérők és csillognak fegyverek, de nem látja köztük a párját, mert semmi sem csábítja, bomba sem víz, csak itt évek óta vár. Mert él a hercegnő álmodás koppan, idézi meg vágyát a sárkány, ki elviszi szerelmes szívét, elrabolja minden éjszakán. Jól figyelj rám, király, egyikünk semmi más, lányod eljöttem az útra készen. Könnyen a földre áll, elráztam a fújfej, napjákat éjjel részen nyomom a várom. Cseppkő vízes szép leány, legényben ontja 100 derék legény. Lángokban húzik el minden táj, a lány és a sárkány nyomán. Két ilyen szépen a perzselő lány, könnyedén messzire száll. Szívszívű fújja a tűzdalát, és jönnek a kérők és csillognak fegyverek, kérőknek ritkítja párját. A sárkány itt elrabolt szerelme, és viszi földjön mércen át. Érdekért, vétekért, minden szép életért, kár minden könycseppben zúg a tenger. Múltassan elsuhan 100 000 év, rohant századok tűnnek fel minden percben. A halál az élet, a lány csak általán kísérni rám, aki jön éjfél után. A felkelő napnyomán tűzben égje a lány, önmagam, ahol élet újra. Vízmagány és az ágy jegyző egy nap során, egymásból hallgatva indulunk a szárnyal. Az árnyal a nap, az ég is mindig forog, az ég is mindig fog. Egyszer napfényük fellobog. Mesélő Csendes Dániel.
Vényige János, király, Csige Imre, királylány, Csizmadia Júlia, sárkány, Tóth Kristóf, katonák, Bakó Bence, Csuka Rihárd, Gajdos Zsombor, Nagy Dániel, Sós Benedek, Vadász Gergő, Lánynyelve, Pótos Réka, Buzsár Gyuri, Szabó Amira, Szendrei Emília, Tíkos Rebeka, tűztáncosok, Berecki Emma, Csengyái Meme, Hajdú Vivian, Kovács Maja, Éklási Viola. A promóció színpadra álmodta Kizsini Székelyhegyi Zsuzsanta és Hallerné Szűcs Anita. Köszönjük a figyelmet!